Nagybőti lelki napot szervezett a Keresztény Értelmiségi Kör Szabadkán. A civil szervezet rendezvényén 160-an vettek részt Bácska és Bánát 15 különböző településéről. A délelőtt folyamán két előadást hallgathattak meg a résztvevők a kereszténységről, valamint a keresztények mai sorsáról és feladatáról. A nagybőti időszak a kiengesztelődés ideje. Figyelni kell erre, hogy ennek jegyében teljenek a mindennapok, hangzott el a rendezvényen. A résztvevők közösen készülhettek a gyónásra. A lelki nap résztvevői emellett keresztutat imádkoztak. A rendezvény szentmisével zárult, amelyet Oszti Zoltán atya celebrált a Szabadkai Munkás Jézus katolikus templomban. Két nagyon fontos szerepe van egy ilyen lelki napnak. Egyrészt az, hogy fölkészüljünk a húsvét örömére, másrészt pedig azért, hogy együtt legyünk közösségben, egy hasonló a hasonlónak örülhet, és ez most itt különösen is aktuális volt. A Keresztény Értelmiségi Kör és a Keresztény Értelmiségiek Szövetsége együttműködése és hát szeretetben való közössége miatt is.